Hello, és üdv mindenkinek újra itt. Szóval érdekes a játék, ezért folytatom a Hogwarts Legacy-t. Illetve próbáltam még állítani a grafikán, és telepítettem újabb Nvidia drivert, hát ha az is segít. És kicseréltem a kontrollert is. Viszont ez a kontrollerem sem tökéletes. Ez egy kicsit kisebb, könnyebb, sokkal, mert a másik az mágneses minden rajta. Viszont az egyetlen problémája, hogy a bal analóg stick nem áll vissza középre, tehát ha elengedem és nem csinálok semmit, a karakter folyamatosan mozog hátra. De ennyi baj legyen. És hogy nézem az OBS statisztikáját, ami 2,5-4% frame drop volt a rendelés miatt. Hát ez ciki. Remélem valamennyivel jobb lesz így most. Na, meglátom, hogy mennyire ugrál fel a GPU használat játék közben, amit még amúgy mindig nem tudok, hogy miért. Tehát olyan jeleneteknél mászik fel, ahol semmi ilyen nagyon durva nem történik. És nem vágom a dolgot, na mindegy. Úgyhogy menjünk és játszunk tovább, és nézzük, hogy változik bármi is. És igazából őszintén szóval azt gondolkoztam, hogy lehet nem a főküldetést folytatom, de nem tudom nem a főküldetést folytatni. Hát jelenleg pont ott állunk, hogy csak az van. Most hogy nézzük. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. Én nem There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Ez valami... Már azt akartam, hogy basszusan kell megtanulni. És akkor azt most be is kell raknunk. Ez milyen? Lumos valószínűleg fog kelleni. Úgyhogy erre a B-re rakjuk. És nem, amúgy ára kéne. És a B-re vissza azt. És ez mi? Ja, Ancient Magic. Aha. Hogy googolok le? Vagy akkor automatikusan legugol? Oké. Ahogy már itt van. Mi a franc történt? Most meglátod. Hamarabb be kellett volna nyomnom, gondolom. Van aim mód.
hogy a... Quietly now. Ez meddig tart? Ami nem kapcsoljuk rá, addig tart. Hát lehet már most kéne kezdeni használni a szökőkutat. Ouch. Ja, nem vagyok jó kloppakodásban, ezt már tudjuk. Mennyire könnyebb ez a kontroller, basszus. Meg kell üzemelni, van egy másik ugyanilyen kontrollerem, ami teljesen új. Quieter than a jobberknoll. Jó, már neked. Te csöndes vagy, én meg zajt keltek, azt mindig észrevesznek. Oké, el kell nézni, hogy a francban mozognak ezek. Ha meddig megy? Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Persze azt itt beszélnek. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? Ja. The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Oké, szóval azt mondta, hogy ő csinál valami zajt, vagy valamit, ami elzavarja. Is someone there? Is that you, Peeves? Azt engem vesz észre. Azt hittem. Goodness gracious, what a mess! Na melyik oldalt jön vissza? That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Mi el van varázsló, azt mondja, ne. Revelio. Honnan tudom, melyik könyv kell nekem. Azt mondja, lefele kell menni. Ghost, don't let her see you.
Micsoda? Észrevett. Még a szellemeket is ki kell kerülni, hát hogyne. Mondottam, hogy ez a lopakodás nem lesz egyszerű. Varázslók lopakodnak, miért lenne egyszerű, tudod így hangtalannál, ez évé... Mit kezdem variálni? Ghost, don't let her see you. Revelio. Hova jön? Persze a szellemek vigyáznak. Revelio. Ismerős doboz. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Ja, hát végül is nem tudjuk, hogy mit keressünk, mert ha meglátjuk a ragyogást rajta, akkor fogjuk tudni, hogy mi az a könyv, ami nekünk kell. Revelio. Mi volt ez az is? Kontrollerem az... Jó könyvek vannak. Szóval, hogy ő meg a lány testvérének keres valami gyógymódot. Mi volt ez a zaj? Persze a javítást azt kiszedtük, szóval... Repairer. Who have we here? Oh. Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. Most szellem vagy nem szellem? A többi szellemnek nem volt színe. Neki miért van? Blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters.
Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Ja, azt próbáltam az előbb is, de miért nem csinál semmit? Revelio. Hol francba megyünk már? That's it. There must be more to this room. Au! Revelio. Jó ötlet, hogy itt lent mászkálunk, ki tudja hol. Where might this lead? Nem tudom, ott is ott az embléma. Úgyhogy nézzük. Antechamber, Secret of Antechamber. Revelio. Ah, I need to wake up that rune over there. Mit kell? Okay. Not surprising. Guards at the ready. Az igen. Még mindig vannak. Oh, fuck you. Mi ugrott ki? Lumos. Revelio. Aha, megint. Protego. Stupefy. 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 Revelio. Oda hogy? Oké, az nem viszi oda. Hey, mi történt ezzel? Eltűnik egy idő után.
Erről nem volt szó. Revelio. Hogy el is tűnik szinte azonnal. This must be the way forward. But to where? Hát igen. Na várjunk, nézzük meg mit csinál. Tehát ha meglövöm, melyik vége kezd el beépülni. Aha. Oké, értjük. Nearly there. Best keep my wits about me. Vajon mi van abban a ládában? Máshol vannak a gombok ezen a kontrolleren. Van egy új kesztyünk, ami növeli az offenzet. Hát ez gusztustalan. Szóval nem tudom használni, mert 9-es szintűnek kell lennem hozzá, hogy mi. Hát ez rémes. Ó, nyelét tudom cserélni. Oké. Továbbra is ugyanaz van. Iskola egyenruha. Csodálatos. Ezek ellenségek nem is. The Highlands, lesz még egy helyszín. Aztán a Highlands, Hogwarts, meg Hogsmeade. De ezt tetszik, hogy ilyen könyvnek van megcsinálva. Ezt akartok, hogy ez hogyan fazba fog visszajönni. Ez nem is olyan vészes addig ez a... Itt is egy láda. Egyből kaptunk még két dolgot. Ez egy trimmed robe. És ennek jobb is az offense. Na, volt még egy handle. Na mindegy. Revelio.
Revelio. Ouch. Azt mondta, hogy miért nem a tüzet használom, bár az lehet, hogy tovább tart, mint feltölt. Be is rakom. Revelio. It is a book after all. És nem lesz már semmi csapda, meg ilyenek. Csak egy sima könyv, amit csak úgy el lehet venni. Hát... nem könyv, egy emlék. Csak nem egy könyv. Nagyon valakinek az emlékébe vagyunk. Hogwarts alapítói, az a 4 varázsló. Megidézte az esőt. Gyereket nem gyógyítják meg. Annyira nem nagy varázslók, hogy azt is meg tudják csinálni. Ezt a szakálla így innentől lefele fix. Odáig meg így nyúlik, ahogy fordítja a fejét. És jött a csaj tanulónak. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Isadora. Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. Oh, As it és hát a happens, évek I kezdett. was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but... Szóval látta a varázslatot, It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could.
Jó, hogy ők is látják, de találtak mást, aki The látja. whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Hát akkor látszik csak ez a magic. Few fény, are amikor capable of wielding ősi it. mágiát Hogwarts használnak. itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper És training. kérdezte a csaj, hogy ha ő Let is us látja, not az get azt ahead mondta, of hogy ő is ourselves, tudja Miss használni is. Before I can És train mondták, you hogy ha to wield megfelelő such magic, oktatással you must talán, first master all that Hogwarts has to offer. és hogy mielőtt elkezdenék azt megtanítani, hogy A meg kell magic tanulni this mindent, amit powerful can do Hogwarts great harm in the wrong tanulhat. hands. It must be wielded by a select few. És hogy ezt csak As such, kiválasztott we ask néhány that you not varázsló speak to anyone használhatja. about what we have discussed here today. És mondták neki, hogy ne mondjuk erről senkinek. Tehát nem az én karakterem az első ilyen, aki látja az ősi mágiát. Sebastian, Sneaking in the restricted section again! igen, hát ma I had megint. thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But That being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. Ó, a szellem azt If is mondta, hogy someone nem has egyedül coerced jött. you, I would have you tell me. És el kell mondani, hogy valaki más is itt van. You're a bright boy. Don't waste this. Az azt There was van nobody valaki else. mögöttünk. I came alone. És Oh, letagadja. Sebastian. What will your uncle say? Mondta nagybátyja. Nem tudom, mi az a szellem, miért színes, a többi meg általában csak sima fehér átlátszó. Oké, na most. Azok, hogy szintet léptem, de hol a faszba kell menni? És mi volt az a kérdője? Na, végre. Nincs éjszaka már most. Már nincs is senki. Revelio. Ültetés. Hirtelen nappal lett, hogy így néz ki az éjszaka. Ilyen világos van éjszaka. Revelio. Ja, Sli, a tanárhoz megyünk vissza, Professor Fighez. És megint itt fogunk várni a földön fekve. Azt hittem. You cannot be serious.
Goblins working with Rookwood? Makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Revelio. Orthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Na, akkor odaadtuk neki a könyvet, amit találtunk. Azt nem mondja el, hogy milyen emlékeset lőle, ki van téve vele egy pár lap. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. Biztos, hogy It nekünk appears pont az someone oda has kell. got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Ow. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day, but you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. And don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Ne felejtsem a barátaimat, hogy tőlük is sokat tanulhatok. Azt hittem én csináltam azt a izét, de nem. Revelio. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Jaj, Also, the felolvassa a training dummy is levelet. still available. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to Miért talk nem to you tudtam about menni? Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Nagyon jó. Most egyből mennem kell oda. World map. Na, hol van Hogsmeade? Mi a franc? Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Mennyi mindent adnak még ezek? Hány e-mail jött még? Nincs is bagjom. Hogy a faszba kapom meg a leveleket? Én azt se értem. Most melyik
küldetést csináljuk egyáltalán. Assignment. Spell combination practice van megint. Locate map. Na ez jó. Nem tudok oda utazni. Akkor hogy jutok oda? Ki kell mennem? El kell oda mennem gyalog ki, hogy? Na jó, ez a kontrollerrel jobban megy, mert nem akadozik annyira, hogy futsz. Bár lehet, hogy az is segített valami driver, vagy nem tudom. Tényleg is néztem még azóta a statisztikát a OPS-be, hogy... mennyire jó, vagy nem jó. Egy pillanat ránézek a OBS. Mit mond? Na így most már nem volt rendering lag, szóval jónak tűnik. Itt már jártunk ezt. Mit csinálnak ezek? Fa, macska. És ez mi? Why would Slytherin put his common room in the dungeons? So dreary. Rumor has it there's a passage leading to Hogsmeade. Incendio. Probably for the best. I'd be at the Three Broomsticks all day. Oh, annak tűz kell. Sneak into the other common rooms, just for an hour or so. Azt mondtam, igen, a többi szellem... milyen színe. Oh, my mother makes the most delicious alahotzi fudge. Itt kettő is van. Törött seprű. Ez meg... Flattened armor. Akkor csak lesz Quidditch, mert repülni is lehet, vagy a franc tudja. Na, meg tudjuk egyszer. Revelio. Na, ez csak egy utazási pont. Csak egy csomó lakat. Olyan messzire kell menjünk. Revelio.
Ez a sóhajtás talán mi volt? Gombából lesz már nem annyi, mint ott az a híres körbe. Folyosó. Revelio. Miután kezé lesz, azt meg kell csinálni minél hamarabb. Itt csak így le az útról, itt a másik útról, nem szóltam. Revelio. Hey, Hagrid kavinja. Ki lakik benne most? Sose fogjuk megtudni, mert be lesz zárva, fogadjunk. Nincs bezárva. Lumos. Nincs is benne senki. Revelio. Ezt nem akarjuk látni szerintem. És tényleg két kijárat van. És ez a mostani gondnoknak a... barlang is. Hű, bazdmeg, le akarok én oda esni. Revelio. Incendio. Hát nem. Revelio. Na, erre tűz kell. Incendio. Accio. Lumos. Revelio. Lumos. Emerald Silk Robe, csodálatos. Ott találtunk egy... Az mi ez a... Na, már világos van itt amúgy az én nélkül is.
Az mi? És miért piros? Úszni is lehet, az igen. Revelia, it is good to see you, my friend. Bocsút, pontosabb. You can't imagine how inconvenient. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Keresnek engem. Hát szerintem ezt elmondhatjuk a They want felsőt. something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? Ja, igen, ő látta is egyébként, tehát I'm still learning, mondta, hogy but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. És azt mondja, nem fogja... Azt mondja, hogy ez a Rookwood meg az ilyen emberek miatt kellett eljönniük otthonról, Afrikából, és nem akar a seggén ülve nézni, ahogy a új otthonát is megsemmisítik. Hát igen, mondjuk azt, hogy hát ez veszélyes is Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Terveznek, és amint tudja, elmondja nekünk. How nice to see you, my young friend. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Ja, ki a fasz? Kezdjük azt, hogy ki kiabál. I never thought Ranrock's loyalists would go this far. Micsoda? Ő is Ranrockról beszél. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attack you. Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts.
I'd wager my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. Hogy ha bármi baja van, akkor ugye visszakötnénk hozzá. Ja, ezek beszéltek itt amúgy. But Mummy... Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home. Especially when I'm inside... After what Ranrock did to that goblin... But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. That's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. Why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. Olyan baromi közel beszélgetnének, de sehol se találom őket. Tele van a gear slot, hülye vagy. Hogy a francba lehet nálam annyit tudsz? Jó, azt a szoknya. Ez annyi a defense. Csak az upgrade-elhető. Azért van ott az a lyuk neki, aha. Oké. Haha, tipikus varázslósapka, ez meg olyan, mint egy hálósapka. Ez mit csinál amúgy? Ad valamit? Defense-hez. Ezt el kell adnom valamit. Szóval igazából a herbárium meg potion making class az érdekelne. Hogy tudjunk végre mi is csinálni dolgokat, de illetve az inventorink olyan kicsi, hogy az olyan hihetetlen. Szóval se strekkeli nekünk. Hát, nézzük meg. Revelio. Zsák. Wonder who lives here. Has got half a chance. A werewolf would be on you like bowtruckles to doxy eggs. Werewolf. Na, azt kell még hallott farkas ember. Na itt a kereskedő, adjunk el gyorsan valamit neki. Hello, sir. What do you sell here? Hello. Ja, mit I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Ja, hallottál valami Any whispers going about the town? You may have noticed we have a bit of a rivalry with Upper Hogsfield. Not much to it, but we're still the better of the two Hogsfields. Better than most other places too. Nézzük inkább, hogy mit van, és próbáljunk meg eladni egy pár cuccot. What can I help you with today? Akkor ez a sell. Aha, jó van. Ez sell. Ezt el kéne adni, ez I'll have no trouble selling this.
Thank you. Ez is semmi. Ez az a szart, meg ezt a sapkát is adjuk, ezek mind semmit se csinálnak. Ennek is semmi defense, úgyhogy hagyjuk el. Én ezt a hülye szemeget is adom, akármilyen statja van, hülyén néz ki. Ezt a fura sapkát. Szóval is tudom használni. Miért nem? Ezt mondtam, hogy ez 9-es szint kell, vagy 9, valami 9 van rajta legendary. És ezt tudom használni, pedig nem vagyok 8-as szintnél magasabb. Mennyi healingem van vajon? Ah, yes, a wonderful choice. De healinget veszünk. Nem tudom, Hope to see you again sometime. Ja, 5. Revelio. 5 healingem van már csak úgy, hogy... Vagyis ezzel van 5, hogy megvettem ezt a 2-t. Hát ez... Marad ez a lila. Ő megy is színbe a cuccaimhoz, a hajászínéhez. Nem figyeltem, hogy questeknél van vajon olyan, hogy milyen szinttől érdemes csinálni. Revelio. De amúgy szét akartam nézni így a... Ezen kívül is, hogy mik vannak. Az milyen állat. Látom, hogy éjszaka is jól nézhet ki a cucc, mert ki van világítva. Itt is van valami. Itt járt a Dragon Ball. I'm on the track. Kaptunk Spider Fanget, azzal valamit lehet craftolni, nem tudom melyik potion-t. Tudom, hogy valamihez az kellett. Revelio. Go to the Goblin Camp, jó ötlet az, nem tudom amúgy, na mindegy. An encampment. This must be it.
too quiet, if you ask me. Looks as if there's more than one way to enter. Igen. Aztán több mint egy múlón be tudunk jutni. I was only following all. Perhaps I'll scout around Felcroft for something to poach. Egyötven, micsoda? Should have killed that traitor arm when we took his cards. Ó, náluk van a kart, tényleg. Szerintem több mint egy módon lehet bejutni. Hol? Én még egy módot láttam, csak azon a rohadt ajtón. Itt be tudunk mászni. Nem. Nem Assassin's Creed. Hallom, olyan körbeértem, de én nem látok más bejáratot. Melyik? Nincs valami elég közel, hogy be lehessen ugrani? De. Complete the battle. Jó hangzik. The wizards will have no choice but to submit to us. I could be better things than this so-called throne. Frameless tinted spectacle. Az a baj, hogy jól bejöttem, de kimenni már nem tudok csak egyféleképpen. Szerintem. It won't be long now before we find another repository. Quite an enchantment. The carts are returning to on. How no? Who is it? Ouch. Tego. Stupid I will not know well to you. One less Hogwarts student. Nem azt akartam nyomni, basszus, nem láthatatlanság. Ez nem sikerült úgy, ahogy szerettem volna. Kinyitottuk az ajtót, elindultak. Onnantól kezdve simán eltűnhettem volna a francba. Na, kocsik már kint vannak. Ja. Oké, hogy jutok ki? Már csak az egy kérdésem van. Ki kell osonnom. És ott a kurva nagy kapu nyitva. De... Figyelj meg, nincsenek ellenségek. Mi a franc történt?
Incendio! Azt hiszem egy menő varázslat, de mindegy. Jó világos egy éjszaka van. Majd nem kell a diákoknak visszajönni estére a rohadt kastélyba. Revelio. Incendio. Ez szóval ez a tűz, ez nem egy nagy varázslat. Revelio. Úgy látom, ez nem egy olyan játék, ahol érdemes toronyirát neki futni a dzsungelnek. Kerested, hogy itt van még? Az éjjel-nappal árul. Na mit kaptunk még? Csodálatos a francnak. Egyik jobb, mint a másik. Ezt miért nem tudom, mi mindig? Miért tudom, hogy azt mondja, hogy 10... Ja, értem, én 9-es szintű vagyok. 9-es szintű vagyok már. Akkor 10-es szint kell hozzá, oké. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? Melyik a skip? What do you have for sale? Vagy gombbal lehet skippelni, de fingom nincs mivel. Ezeket eladom a francokat, a szemüvegeket, meg szerintem ezt a sálat is. Többit egyenlőre meghagyom, mert nem tudom. Két traditional school robom van. De egy fillért nem kapok érte, úgyhogy mindegy. I hope to see you again sometime. Ha visszajöttek a kocsiaid? Hol vannak? Én nem látom.
if you're here for my wares... Arn, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. És hogy a következő festmény ezzel fogja alapozni, hogy milyen jó kijönő a varázslókkal. Revelio. Once my carts arrive, I'd be happy to show you my wares. It's like a place right out of a storybook. Hát ja, ahogy az is. I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. Oh, that's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. És hol van a lány? Why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. Hugával van, az anyuci, az nincs is húga. I've always said that travel broadens the mind. Ki mondta ezt? A játékban ezek a hangok. Ezek tipikus, én normális vagyok, hangok is azt mondták. Na, megkaptam 10-es szintet. Mi volt, amit nem tudtam felvenni? Köpeny? Ja. Csodálatosan fantasztikus. De 18-as ad az offenses, úgyhogy kell. Ezek a szintlépést még mindig nem értem. Tehát az egész játékban az, hogy milyen szinted van, még nem láttam, hogy mi haszna vagy értelme van. Azon kívül, hogy jobb felszerelést tudok felvenni. Miért nem tudok sehova utazni? Na, oda tudok. Nem akarok visszasétálni a kastélyig. Annyira nem volt közel. Na, mehetünk Herbolócsira. Revelio. Ott mi van? Kire kell válni? Ahol ezt is kellett. Incendio. Ez milyen küldetés? Aj, nem érdekelnek ezek amúgy.
Na jó, menjünk a Herbology-ra, mert úgy látom, hogy 3-as szint kell hozzá. Én már 10-es vagyok, tehát nagyon le vagyok haradva a főküldetésekkel. Itt a greenhouse. Revelio. Itt aludtunk a földön. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Garlic. Oh, here. Komolyan. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Az ezt tanár. Class, Milyen please fiatal. welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Csodálatosan How nézek már thrilling ki. it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Na már megint. Mandrake. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. A fűdugók. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Komolyan, ezt most miért kell vele? Quickly, place your mandrake in the new pot and pack out the soil. Nem is ahogy bal oldalt, jobb oldalt húztam. És jobb beledugták a földbe. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Szennyi volt az óra, mit tanultunk? Semmit. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Komolyan. Hát... Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Talán visszajöhetünk majd, hogy Let's see how to beadassuk. balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. 10 perc van Well kész. done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a
different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Harapós kínai káposztát kell, nem tudom mit csinálni. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but your lead. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Here we are. Home of the Chinese... Go on. Grab a few of those cabbages. Just mind... Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Azt hogy? Hold left button. Igen. Azt mondja felfele. Azt nem is felfele van, hanem itt balra. Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Mehetünk vissza. Tudok még szedni? Hogy ellopom mindet. Szóval eszközöket is tudunk használni, oké, ezt jó tudni, meg kéne jegyezni. Megtaláltunk egy potion-t. Revelio. Mi valami. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Hol az indítanim? Az is kész van már, nem még. Még 5 perc. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Okay. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Azért megtanulok valami főzetet csinálni, vagy valamit.
damned hearing. To make anything good, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern. Potions. Na igen, az érdekes amúgy. Ez lenne az érdekes, ha... In the greenhouse, as in the Great Hall. Helyre megtanulnám, hogy kell használni. Ez valódi időben méri, csodálatos. What are you up to now? It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Revelio. Mindig vannak záró dolgok. Called on to read out loud. Mi van? Na mindegy. Revelio. There be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Nem a Slytherinnek van itt lent valahol a Common Room bejárata? Szerintem ez. Na, nézzük ezt is, hogy kell varázslatot főzni. A tanár. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggen-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggen-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggen-Weld potion of your own. Csodás. You never know when you might need it. Please begin. Annyit használtam belőle, hogy ez csak na. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Hát vicces, hogy így vannak megcsinálni ezek a dolgok. Ilyen minigame-be. Na ki fő milyen? Az már nem jó most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased.
Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. De azt mondja, legközelebb már nekem kell beszerezni és vagy termeszteni, vagy összeszedni a erdőbe, vagy ugye ami ritkább azt megvásárolni. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Jaj, már vagy 8-at elhasználtam. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Mi jó? Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Mi van, nagy szám bemetek az irodájába. Ah, köszi. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Weasley, oh. Gareth Weasley. Ah, yes, we met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Lopjam el neki. Hát... Irodalomtanár én? Hát azt tuti nem, én informatikus vagyok. Szerezzem meg neki azt a levelet. Levelet nem is levél, mi az? Fedőr, toll. Na jó, szerezzük. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Valami robbanó cuccot fog tutira, ami hogy Weasleyket ismerjük. A well prepared. Revelio. Auror! Az aurorok írtak neki? Na mi az Isten? Még több aurort küldenek. További instrukciók majd később. 1875. Na akkor tuti Harry Potterik ideje előtt játszódik, méghozzá jócskán. Revelio. Halljanak küldeni csak, hogy mit kell összeszedjek, de ezt kell annak a hülye gyereknek. Kaptunk még egy scarfot. Potion stations organized and free of clutter. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Azt mondja, megköszönte és mondta, hogy folytassam a saját dolgom. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Edurust, ilyet kell, és ha ez az esvinderenk, meg mongrel fül kell hozzá. Csodálatos. 20. Azt így ki kell rendesen várni, mi meg fő. Itt már nem kell úgy kavargatni, meg ilyenek. Csalódtam. Azt hittem legalább, amikor újat csinálunk, amit mi soha. Azt megint ilyen minigame-be csinálja, hogy kevarni kell, meg tenni be a hozzávalókat, de úgy látszik nem. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Na, mit csinál? Wait, it's not supposed to. Get it! Weasley. Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor, again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. És egyből tudja, hogy nem egyedül csinálta, és hogy emiatt a
Aki segített neki, azt is el fogják kapni. Auror badge. So Professor Sharp Auror. Okay. I brewed an Edgerus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Hát, igazából olyan sok mindent nem csináltam. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. És hogy jól válasszak, hogy hol I think each of us has had enough excitement for fogom one day. csinálni ezeket a potionöket. Mert nem jó ott hagyni akárhol, csak úgy. Nincs más tudsz itt, amit fel lehet venni, nem. Olyan Weasley, mit That csinálsz? was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Yeah. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. Tipikus Weasley. Azt ígérte, hogy legközelebb próbál kevesebb Don't fret if you run out of csinálni. ingredients. I simply grow most of what I need. Ja, szóval lehet, azt tudjuk, hogy lehet őket termeszteni. Tehát azért mentünk a herbalizmórára. Ez mit ül itt? Oké. Na milyen questen van még? Mit kell? Valamit mi kell ennek a inventory mi? Azt elloptuk a levelet tőle, fasza, na mindegy. Kaptunk, mit kaptunk? Egy új sálat. Csak az, ami most rajtam van, az amúgy többet ad az offense-hez, mint ez. Ja, annak alacsonyabb is a szintje. Miért nem szint szerint vannak az sorba rakva? Tehát ez 10-es szintű, meg 8-as szintű. Lehet, inkább ritkaság szerint rakja sorba, mint értelmesebb szempontok alapján. Mindig ez a hobós ruha tetszett a legjobban. Az a rövidgatya, az böte. Az is böte. Na mindegy, marad ez. Ajjá. Szóval már jó késő van. Ami nem is lenne nagy baj, nem kell holnap dolgozni. Claim rewards. Kaptam. Milyen sapka az már megint? És komolyan, most néztem meg, aztán ad még egyet. És nem jelenik meg itt, én ezt nem értem. Tehát az, hogy beclaimelem, megkapom, de mégsem. Na jó, oké. Questet akartam megnézni.
Hát próbáljuk meg ezt a párbaj részt, még egyet, aztán szerintem befejezem már, most már tényleg, bármire. Én azt meg sem az írom, már holnap lesz. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio! Igen. Szóval azt jelenti, hogy van itt valami jó. There's the fountain. I'm getting closer. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Az amely van mellé Hello, Nelly. You seem excited about something? The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. No. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. Revelio. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Ja, az csak ezért. Szóval, hogy magas helyeken itt kéne lennie valahol fán, ez bazd meg. Nem mint a látni bárhol is. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Igen, ezt mondta az előbb is. És olyan nagyon-nagyon magasra nem volt, már egyet találtam az ebből a gobstone-okból. Nem tudom mi a franca neve magyarul. De itt nem látom. Revelio. De tudni megváltoztattam megint a aktív questet. De mi ide akartunk eredetileg menni? Mutasd az utat, könyv. Revelio. I wonder if you might be able to help me with a small project. Hagyja. Mindenkinek segítség kell. Milyen iskola ez? Senki sem tudja magának megoldani a saját ügyességét. Hát milyen varázslók. És én nem láttam egyetlen mozgó lépcső sor se. Azért a játék, vagy játék. A filmben elég sokszor mozogtak. Itt meg még egyszer se. Revelio. Incendio. Azt szerintem még mindig nyomni kéne be. És jant, még nem tudok. Revelio. Hopstone nincsen.
champion coming through. Ja, training dummy-t először Hello, Lucan. szerintem. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a... That would be brilliant. Wonderful. I'll set... If you... Na most valami más kell, tehát... Accio. Incendio. Leviosa. Az igen Excellent kombó. form. Ezt ilyen kombók vannak? Hűha. Oké. Egy, így, hát, gyere ide, így. Nicely done. Ó, van megint egy. Incendio. Leviosa. Accio. Next time. Nem töltődik annyira a túlra. Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. That's it. Jézusom. Ki a Impressive franc fog wondwork. ezekre I take to face you in a emlékezni duel. komolyan? Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll Ebből be egyetlen egy more dolgot formidable in jegyeztem meg. Crossed A Wands. sziót és Other utána a duelists had tűz. Ma better a tűz csak beware. közelre hat. Tehát odarántom magamhoz az ellenfelet és utána nyomok tüzet. Hello, Lucan. Annak van Is the final értelme. round of Crossed Wands ready? Big match The today. final round. It all comes down to this. Végső The moment that we find out if your csata. training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Hát, ja, próbáljuk I meg. certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Persze. Legyen megint. Yes, Natty. Neti. Then let's get started. Jánykommandó van. We can make this a real victory. De ez hol fel, hogy 4 ember ellen vagyunk ketten? Mi csak ketten lehetünk, ők lehetnek 4-en. Mi a franc? You're better than that! Incendio. Confringo. Leviosa. Accio. There goes my wager. Leviosa. Au! Winner. Nem jó. Leviosa. Expelliarm. Accio. Leviosa. Incendio. Come on. Au! Arresto momentum. Incendio. Már meghaltam, jó van. Retry. Oh, they made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Ja. Yes, I'm ready now. Very well. Good. Gyerünk már. Ez a pirosat igen tűzzel kell értem én, de... Confringo. Accio. Incendio. Tickle. Leviosa. Incendio. Protego. Accio. Leviosa. Descendo. Protego. Au! Nem jó voltam. És megint meghalt. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Ez hihetetlen lesz. És mindig benyomja, már nem tudom hányszor nyomja ugyanezbe. Leviosa. Incendio. Fringo. Leviosa. Leviosa. Accio. Incendio. You're better than that! Confringo. Protego. Arresto momentum.
lehetetlen valami. Care to try again? Nem. Menj a faszba. No, I don't think so. Not right now. Understandable. But don't take too long. We'll be waiting. Akkor várjatok, bazd meg. Aj, nem map kéne. Térkép. Az oké, tehát ez itt van. És ezt hogy kapom meg? Azt értem, hogy ezt jutalmul kapom, de hogy kapom meg? Ténylegesen. Főleg, hogy ezt meg a előrendelés miatt kaptam, de azt se látom sehol. Nem lehet egy gombbal benyomni mindent olvasótra? Na jó van. Álmos vagyok. Úgyhogy azt eszembe jut, hogy hol kell, akkor mentek és megyünk aludni. Hát felülírom. Override. És kiléptünk, és mára ennyi. Aki... Tehát ha tetszik, amit csinálok, és szeretitek, és szeretnétek többet látni, akkor iratkozzatok fel YouTube-on és Twitch-en. És most már a frame drop az 0,3%, tehát így hagyom a beállításokat, úgy néz ki, hogy ez így működik. Így nem csinálja, hogy megszakadjon a játék. Úgyhogy töké. És ezt a játékot folytatjuk. Kedden. Szóval most feltöltöttem 3 epizódot is, vagyis van 3 streamem is. Lehet, hogy YouTube-ra több videót fogok feltölteni még egy nap, amelyiket feltöltöm. De majd kiderül. Majd meglátom, hogy lesz. Minden esetre, akinek tetszik és szeretitek ezt a játékot, hagyjatok kommentet a YouTube alatt, illetve ha van valami játék, amit szeretnétek, hogy játszak, ha ezt befejeztem, azt is írjátok meg YouTube-on a kommentek alatt. És a következő videóig mindenkitől búcsúzom, sziasztok legközelebb!